Mire jó az Edith Piaf lemez? Nézzük meg, hogy mit tud. Ja, bocsánat, egy fontosabb dolog előtte. Ezt inkább úgy kezdek, hogy mire jó egy Audio nevű lemezjátszó. Mi az, hogy Audio? Valójában az Audio az egy ősrégi magyar cég. Bizonyára mindenkinek megvan az a szó, hogy Beag. Annak volt egy elődje az EAG, ugye egy csúnya névvita miatt, az AEG miatt meg kellett változtatni, hogy így lett belőle BEAG, de az EAG-nak volt az elődje, pedig az Audio nevű cég. Lemezjátszókat gyártott, ez a darab, amit szeretnék megmutatni nektek, ez egy 1953 és 54 között gyártott darab valamikor, sajnos pontosabb adatot én sem tudok róla. Egy gyönyörűség, ebből egy másik darabot, amiről tudok, hogy létezik, az Kun Lacinával lenne a BEAG múzeumban, az undorító pirosas műbőrrel van bevonva, vagy inkább úgy mondom textilbőrrel, mondjuk nekem tetszik, az a baj. Ez annak a kis testvérkéje, ez pedig ugyanúgy undorító, csak zöld színűen undorító kis textilbőrrel van bevonva. Különlegessége az ennek a lemezjátszónak, hogy csöves erősítő az, ami bele van építve. Van egy hangerő és egy hangszín szabályzója. Azt nem tudjuk, hogy szól, de mindjárt kiderül. Tehát ráraktam egy Edith Piaf lemezt, és nézzük meg, hogy mit tudhat. Egyáltalán szól-e? Hát nem szól. Na várjunk csak. Először is itt van egy kapcsoló. Életre kelt, halljátok? Búg. Nem tudom, hogy mennyire hallatszik a trafó hangja. Nézzük, meg ezt lehet csavargatni. Ez valószínűleg akkor a hangszínszabályzó. Ez meg a hangerő lesz, de miért nem működik? Lehetséges, hogy talán a csöves erősítőnek be kell melegednie, de majd mindjárt kiderül. Na, addig is próbáljunk életet lehelni bele. Hoppá, megjött a bugás. Akkor beindult a csöves erősítő. Igen, akkor ez a hangszín. Ó, fincsi. Az összes kondenzátor ki van benne száradva, ami csak létezik. Hát igen, azért számoljunk egy kicsikét 1953-tól idáig. Na nézzük csak. Hoppá, elindult, ez az. Itt kilóg egy drót belőle, az valószínűleg nem egészséges. Visszagyűröm a karba, lejátszó karba, és most a bizonytalan kezemmel megpróbálom felrakni. Valószínűleg a bakelit imádók most legszívesebben elvágnák a torkomat, hogy egy 1980-ban kiadott holland kiadású Edith Piaf lemez, hogy merészek felrakni egy ilyen rotációs kapára, de én meg azt mondom, hogy szerintem megérdemli ez a lemezjátszó, hogy meg lehessen hallgatni rajta bármit. Hú, de szép kis 8-as van ebben a lemezben, nem baj. Nézzük, mit tud. Szól. Sur une chaise, je vous connais.
parfois qu'il y ait à mire, faut que tout se déchire quand le navire s'en va, qu'il emmène avec lui la douce aux yeux si tendre, qui n'a pas su comprendre qu'elle a brisé votre vie. L'amour, ça fait pleurer. Comme quoi l'existence, ça vous donne toutes les chances pour les reprendre après. Allez, venez, Milord, vous avez l'air d'amour, laissez-vous faire, Milord, venez. Je l'avais ce grand goût. Eh bien, voyons, Milord. Souriez-moi, Milord. Mieux que ça, un petit effort. Voilà, c'est ça. Allez, riez, Milord. Allez, chantez, Milord. Ez a végtelen, de soha véget nem érő számot, most én megszakítom, elnézést kérek érte, és egy kicsikét mutassuk be ezt a cuccot, hogy mi is ez jobban kívülről is. Kikapcsolás eléggé egyszerű. Lejárt a lemez, oké, kikapcsolt. A lemezt leszedjük róla, elrakjuk a tokjába, pillanat türelmet. Egy eléggé finom kis... mondjuk azt, hogy szövettel borították ezt a tányért. Van rajta egy kapcsoló. Ezzel a kapcsolóval lehet állítani... mit lehet állítani? Mi van ráírva? Hát igen. Nem tudom, hogy mennyire látszik a felirat. 79, 45 és 33-as fordulatra lehet állítani a lemezt. Gyártási szám. Egy kapcsolom az erősítőnek a kapcsolója, illetve az egészet kapcsolja. Nézzük csak. Le lehet zárni. Bocsánat, össze kikapcsoljuk. Kikapcsoltuk, megszűnt ez a borzalmas búgás. Hát gondolom szaraszét van száradva az összes kornyútól kezdve minden. Van egy lezáró kis pöcke a túloldalán is. A hátulját, hogyha megnézzük, ez a tipikus szamovár dugó, vagy meleg szendvics, vagy vasalózsinór dugó van rajta. Elméletek, kb. Egy hónappal ezelőtt feltöltöttem volna már ezt a felvételt, csak hát ennyit kellett várni, mire sikerült rendelni ilyen dugót hozzá. Törökök nem küldtek, ők gyártják már csak egyedül a világon. Gyönyörű, legalábbis tudtunkkal. Ki is húzzuk, és akkor nézzük. Fel lehet állítani a lábára, és már is egy bőröndé változott. Egy gyönyörű, szép kis dizájnos bőrönd. Egy zeneszekrény. Az alján vannak gumitappancsok. Itt is vannak gumitappancsok. Lefektetjük. Egy eléggé dizájnos kis darabról beszélünk. Kicsit távolabbról is megmutatom. Hát igen. Ilyen egy zenebőrönd. Szerintem nagyjából mindent megtudhattunk erről a kis Audio nevű lejátszóról. Örülök neki, hogy hozzám került. Remélem, hogy kedvet kaptatok hozzá ti is, hogy egy kicsikét beletúrjatok a régebbi dolgokba. Ha a minőségre nem jó szerintem, mert hát mit is várhatnánk ennyi időtávlatából, illetve tényleg az alkatrészeknek a kiszáradásából, a kondi kiszáradása után, de örüljünk neki, hogy ennyire is működik. Finom darab. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót.